érkezik a leszületett kékszőlő a Mészáros Borház feldolgozó üzemébe. Az idei szület augusztus 24-én indult, és a forgatás napjáig 9000 mázsa szőlőt dolgoztak fel, ám ez még csak a fele annak a mennyiségnek, amely még feldolgozásra kerül. Hosszú éveket, hogyha összegeznénk, azt kell mondanom, hogy nagyon jó minőségben, nagyon jó mustfokkal és nagyon egészségesen érkeztek be a szőlők az idejébe. Ez annyit jelent gyakorlatilag, hogy mindenféle betegségtől mentesen tudtak bekerülni a fehér, illetve a kék szőlők is egyaránt. Nagyon szépek a színanyag tartalmak, tehát gyakorlatilag egy rövidebb áztatással is akár el tudjuk idén készíteni a rozékat. A vörösek szintén nagyon szép magas musfokkal érkeztek be, ezek rendszerint 20-21-est mutattak itt az elmúlt hetekbe. Jelenleg a kék frankó szüreténél tartunk, ez azt jelenti, hogy még a Merlot egy jó része, illetve a nagy vadak, a két Cabernet még kim van a szőlőbe, úgyhogy ők még visszavannak. Körülbelül ez általában a kék frankos szüret általában magának a szüretnek olyan közepét szokta jelenteni, tehát innentől még a jó fele még vissza van, és ha továbbra is kegyes lesz hozzánk az idő, akkor rendkívül jó évjárattal büszkélhetünk a 2020-ast illetően is. Boli Zoltán, a Mészáros Borház telepvezetője szerint a 2015-ös évjárattól kezdve jobbnál jobb évjáratok születtek, és ha az időjárás is kedvező lesz, akkor az idei évvel folytatódhat a sikersorozat. Jelenleg bő 120 hektáron gazdálkodunk, ebben vannak természetesen új telepítések is, viszont alapvetően, mint minden egyes szexuális pincészet, mi is a vörösboroknak és a kékszőlőnek adjuk a legnagyobb szerepet. Hát a piaci igényeknek megfelelően igazítjuk természetesen a fajta összetételt a borokba, illetve ugye magát a fajta választékot a szőlőbe is. Tehát hogyha azt látjuk, hogy egy-egy piaci területen nagyobb igény mutatkozik bizonyos fehér fajtákra, már pedig az elmúlt években erre nagyon nagy szerep összpontosult fehér borokra, akkor ennek megfelelően is próbálunk telepíteni, ugyanígy a kékszők esetében is azokat a fajtákat, amiket főképp keresik, próbáljuk azokat inkább piacon tartani, illetve hát úgy gondolom, hogy mivel nincsen két egyforma év, így próbálunk minden egyesében egy kis újítással is előrukkolni, vagy technológiába, vagy fajta használatba, vagy esetleg egy újabb küvével akár. Általában ugye augusztus első hetében szoktuk magát a szüretet kezdeni. Ilyenkor rendszerint az írsai olivérrel kezdünk, a legkorábban érő fajtánk, de ezt követően egy kisebb rozé válogatást szoktunk szedni. Most az idejében ugye elmaradtak sajnos a fesztiválok, úgyhogy egy picit később jelenünk meg a 2020-as borokkal. Ugye ez egy írsai és egy rozé küvé szokott lenni. Ezt most egy kicsit kitoljuk inkább az október közepe végi időszakra, és ez a szüreti időpont, ez gyakorlatilag szüreti időszak az egészen október utolsó napjaikig, olykor november első napjaikig szokott kitartani, ez ugye abszolút időfüggvénye. A nagy fajták, a Cabernet, illetve ugye a Merlot, kékfrankos, ezek szoktak a végére maradni, ezek vastagabb héjú szőlőtípusok, úgyhogy ezekkel jóval tovább tudunk még kint dolgozni, jóval tovább tudjuk kinhagyni, várni, hogy a musfók is egy kicsit feljebb szökjön, illetve ugye kellőképpen készre érjenek ezek a fajták. Ahhoz, hogy a különböző szőlőfajtákat megfelelő időpontban tudják leszüretelni, folyamatos, napi rendszerességgel ellenőrzött mintavétel szükséges, amelyet a borház erre fenntartott laborjában végeznek. Zoltán szerint az idei szőlő a legegészségesebb, amelynek eredménye, hogy szinte makulátlan minőséget tudnak leszüretelni, és ha az időjárás is kegyes lesz hozzájuk, ez a kiváló minőség a további hetekre nézve is megmaradhat. A fekete borpincénél már befejeződött a szüret, közel 400 mázsa szőlőt szüreteltek idén, amiből körülbelül 300 hektoliter bort készítenek majd. A borászatnak sikerült a nagy esőzések előtt végezni a szüret 90%-ával, pedig náluk is két héttel később kezdődött a szüret. Meg vagyok elégedve, a mennyiség egy kicsit talán szerényebb, de a minőség az hasonló, mint a legutóbbi évek minősége. Nagyon szépek a kék szőlőknek a színei, egészségesen sikerült őket megőrizni. Mondjuk elég mostoha volt az idei évjárat, hogy voltak egy hűvös tavasz, aztán voltak esős periódus, akkor utána meg szárazság, de sikerült mindegyiket, hogy is mondjam, úrrá lenni ezeken a
helyzeteken is egészséges volt a szőlő, amikor szedtük. És a korai szőlők még két hét késésben voltak, tehát a Nero szőlőt azt augusztus közepén szoktuk szedni rozénak, és most szinte augusztus legvégén tudtuk szüretelni. És ez körülbelül két hét különbség a tavalyihoz képest. De a többi szőlőt nagyjából ugyanabban az időben tudtuk szedni. A későbbi fajták már behozták a lemaradást. Volt ez a száraz augusztus-szeptember, ez nagyon sokat gyorsított az érésen. A kierjedt borok már szinte fekete színűek, nem is vörösek, mondja a borász. Idén csak saját termésű szőlőikből készítenek bort. Szoktunk vásárolni szőlőt, főleg rozé készítés céljára, de igazából azok a fesztiválok, ahol a rozénk szoktak fogyni, az elmaradtak, és hát nem tudom, hogy jövő év milyen lesz. Tehát most egy olyan évre készülünk, ami hasonló, mint az idei. És ugye mivel eladásaink is szerényebbek voltak, így a vásárlásra se volt pénz, tehát úgy több tényező is úgy befolyásolt, hogy nem vettünk szőlőt. Viszont így is nagy lesz a választék, hiszen kék frankos, Cabernet Sauvignon, Cabernet Franc, Shiraz, Merlot, Zweigelt és Kadarka szőlőfajtákból, és ezek házasításából készülnek majd borok. Vannak pincének ilyen speciális küvé, a patikáris küvé, a megátusz küvé, a letícia küvé, mókamester küvé, ezek növelik a darabszámot. De ez általában az akkor derül ki, hogyha már a borokat megkóstoltuk, és alkalmasak. Tehát vannak már jó bejáratott márkák vagy nevek a pincénél, amit nem akarunk elrontani, hogy minden áron készül. Inkább kimarad egy évjárat, mint hogy csalódást okozzunk a fogyasztóknak. Én csak jó borokat szeretek, és én olyan bort nem palackozok, amit én nem innék még szívesen. Tehát lehet, hogy így belehalunk a szépségbe, tehát úgy látom, hogy azok a borászatok, ahol azért mindent eladnak, azoknak jobban megy a soruk. Tehát szerencsére nincsenek olyan kényszerítő körülmények, hogy muszáj mindenből eladható bort készíteni, vagy lepalackozni minden bort. Talán ez is. Meg én ezt, hogy is mondjam, még a hobbi és a komoly határán vagyunk. Egy 10 hektár szőlőnk van, hogy ez, hogy is mondjam, még nem az a mennyiség, ami bizonyos dolgokra kényszerítene. Tehát áldozhatunk a bor szépségének. Fekete Mihály borász szerint az idei év a minőségnek kedvez inkább, mint a mennyiségnek. Legalábbis úgy vagyok fel, hogy túl rövid az élet, hogy rossz borokat érünk.